Halló srácok! Üdv a Walter megoldások sorozat következő részében, ahol a Harcsa-tavon fogunk metodozni. Szeretem, ha így indul egy forgatás, de higgyétek el, hogy ez nem elsősorban az én érdemem, és nem is a felhasznált anyagoké, hanem a tóé. A Majosházán található harcsahorgásztó szerintem az egyik legjobb halálományú víz Magyarországon. Nem csak azért, mert sok hal van benne, hanem azért, mert ilyen méretűek. Előszeretettel látogatják bojlisok is, de elsősorban a féderhorgászok mekkájaként ismert. A mai horgászatunk egy rendhagyó, metodos peca, ami 2 fő távolságra épül. Ez a bot, ami a kezemben van, 45 méterre van kiakasztva és megjelölve, ezzel horgászom a benti távot, és építettem egy nagy alapot 20 méterre. Mindjárt elmondom, hogy miért. A tógazda javaslatára választottam a fő etetés távját 20 méter környékére, hiszen eredendően bányatóról lévén szó, a meder teljesen egyenletlen. A partközeli plató ezen a távon törik le 6 méteres mélységig, és ennek a tetején jól össze tudjuk gyűjteni a halakat, ha rendesen megetetjük őket. A rövidebbik távra így helyből 2 kg kaját bekevertem, 1 kg masztárt és 1 kg dárkot, ez adja azt a kellemes sötétbarna színt, amivel én a legszívesebben metodozom tiszta vízben. A kaját első körben inkább szárazra, mint nedvesre kevertem, mindenféle hozzáadott aroma nélkül. Ennek legfőbb oka, hogy az alapozó etetést nem a fenéken szerettem volna koncentrálni, hanem egy nagyobb területre víz közt szétszórni. A bekevert és lerostált etetőanyagot egy nagyméretű 5x7 centis kosárral dobtam be úgy, hogy az elsőt leengedtem a fenékre, megszámoltam, hogy hány másodpercig süllyed, és az összes többit a fenék fölött egy pár méterrel kirántva, gyakorlatilag ilyen ernyő formában szétterítettem az ajzatra. Ennek az alapozó etetésnek a lényege, hogy ez az agresszív illatú kaja viszonylag nagy területen fejti ki hatását, és mégsem talál a hal semmi érdemi táplálékot. Erre a pár négyzetméteren elterülő illatos platra dobom majd be a koncentrált metódkosaramat benne a csalival. De addig is, míg a halaink összegyűlnek, próbálok fogni még egyet odabentről. A benti kaja egyébként csak fél kiló, de még agresszívebb illatú. A zöldszínű Monster G-t kevertem meg viszonylag nedvesre, hogy jó tapadjon a kosárba és bírja ki azt a jó pár méter süllyedést, ami odabent vár rá. Mivel ezen a benti távon egy klasszikus metódhorgászatot folytatunk ritka dobással, előetetés nélkül, ezért érdemes minél intenzívebb illatú kaját használni, de az sem baj, ha a színe illeszkedik a bányatavak zöldes színéhez. Nagy előnye még a Monster G-nek, hogy a normál metód kajákkal szemben tartalmaz egész szem 2 millis halibut peleteket, amik tovább növelik ennek a kisadag kajának az erejét. Horogcsali gyanánt pedig az ettől legelütőbb színű fehér waftereket érdemes választani, minél nagyobb méretben. Én most a fehér csokit hoztam, mert a vajsavastól gyanítom, hogy leszédülnék a ládáról. A benti távon nem számíthatunk apró halakra, talán majd a 20 méteresen. Ez megint egy jó ponty. Meg is ragadnám az alkalmat, hogy elmondjam, milyen cuccal horgászom. A bot egy Supernova Light Fader, 360-as hozban. Az orsó a Lexa W4012. A főzsinór 24-es, teliben végig, és metód cuccról lévén szó, fonott az előkém, 6-os G-Braid. A tó etikettjének megfelelően a kosaram csúszós, pedig én nagyon szeretem a gumis metód kosarakat, és a horgom szakál nélküli. De monofil főzsinórral ez nem okoz gondot, a halnak pedig sokkal jobb. Az orsóval kapcsolatban egy fontos paramétert emelnék ki.
Ez a Daiwa által gyártott eddigi leggyorsabb fékrendszer, ami ebbe a közös fejlesztési orsóba szerencsére bekerülhetett. A teljesen szabad futás és a teljesen behúzott fék között egy negyed fordulat van, ami elsőre ijesztő lehet, de finom kézzel adagolva nagyon jól be lehet állítani a fárasztáshoz, és biztosan nem tép meg semmi, és nem lopja el a cuccunkat az állványról. Ezen a brutál jó fékrendszeren kívül még olyan extrák találhatók ezen az orsón, mint a felső kategóriás Daiwákra jellemző rugós klipsz, az egymozdulatos hajtókar, és persze jár hozzá 2 egyenértékű fémdob. Gyönyörű hal ez is, tényleg élmény volt megfogni, de én most már kíváncsi vagyok, hogy mi lehet a rövid etetésen. A rövidebbik távon értelemszerűen a Master és a Dark keverékét fogom használni, ami apróbb szemű, mint a Monster G, és nem tartalmaz egész szempeleteket. Viszont azért, hogy hatékonyan tudjunk vele fenéken horgászni, érdemes egy kicsit megnedvesítenünk. Ez egyébként a metódkajákra úgy általánosságban is igaz, hogy a tökéletes állag eléréséhez nem szabad túl nedvesíteni, viszont a tűzőnapon szárad. Jó, ha az embernél van egy spricni. Hogyha szükséges, akkor karban tarthassa az etetőanyagját. Mivel itt röviden gyorsabb kapásokra és kisebb halakra számítok, ezért egy 8 millis panettone waftert teszek csak. Ezzel a nagyon szép színű, sötétbarna keverékkel. Ezek az óvatos, lassú húzások, ezek nem kapások, ez beleúszás. És valószínűleg a nagy felületű alapozó etetés miatt van. A kapás majd egész máshogy néz ki. Megvan az első öcskös, és ahogy a helyiek mondták, tényleg valamelyest kisebb.
És rögtön itt a második, de ez nem az a méret. Úgy néz ki, hogy ide a sekélyebb vízre. Jaj, és kijöttek a nagyobb halak. Ezzel a bottal egyébként dévérezni szoktam, meg mindenféle módon versenyezni fonogidonral, illetve matyéren a közeli távon pontyozni monofillel. De soha nem fogtam vele ekkora halat. Ez egy fine feeder 330-as, a legfinomabb a Supernova sorozatban. De hát úgy hajlik, hogy öröm nézni. Nagyon érdekes, hogy minden hal ide jobbra tör. Egy félszigeten ülünk, mehetnének szembe, mehetnének balra, de mind ide jobbra jön. Dolgozza szerint akadósabb ez a rész, lehet, hogy ezért. Nem baj, majd megyek utánuk. A jelölésen látszik, hogy most értük el az akasztás távolságát, csak odébb vagyunk egy 40 méterrel. Ez a fárasztás is bizonyíték arra, hogy botot nem halmérethez választ az ember, hanem horogmérethez. Én most egy vastag húsú, de csak 14-es méretű horgot használok, és ehhez jó ez a lágybot. Kikompenzál minden butaságot, amit hal vagy horgász elkövethet. Ha nagyobb horgot tennék, vagy messzebbre horgásznék, akkor szóba jöhetne egy durungabb, erősebb, pontyosabb karakterisztikájú bot, de nekem ez is pontyos. Az ilyen angolosan lágy bottal tovább tart a fárasztás, de ez nem verseny, és az élmény sokkal nagyobb. Na, ez egy nagy hal, kis bottal. Ennek a klippel beakasztott horgászatnak nagy előnye a pontosság, de nagy hátránya ekkora halaknál, hogy folyamatosan dolgoznunk kell a kibeakaszgatással. A hal után értelemszerűen meg kell találnunk megint a jó távot, majd amikor bedobtunk, akkor újra kiakasztani. Ezt el tudjuk kerülni egy okos megoldással, ezt szeretném most megmutatni nektek. Amint láttátok, az előbb egy üres dobással visszaakasztottam a klippet a jelöléshez. Most bemegy a cucc, kiakasztom, és többé ma már nem akasztom vissza. Ugye ez lenne a horgászat normális pozíciója. Most nem várom meg a halat, hanem egyből dobok, és megmutatom, hogy hogy működik ez.
A távolság 20 méter, a jelölés is 20 méteren van. Mindösszesen annyi a dolgunk, hogy valahova 20 és 23 méter közé bedobjunk, és jó erősen nyomjuk meg azt a cuccot, amit a kosárba teszünk, hogy kibírja a süllyedést. A kezemen érzem is egyébként, hogy mikor fut ki a jel, és a bedobott cuccot kitekerem ide, és várom, hogy lesüllyedjen. És helyben vagyunk. Ugyanis azt az 1-2 méter túldobást egy közepesen nedves kaja is kibírja, lassú tekeréssel odahozom, ahol a jel van, és ott koppanok le a fenékre. Pont, minthogyha klippel horgásznék. Viszont nem kell kiakasztanom, beakasztanom, oda nyúkálni a rohanó fék mellett, nehogy megtépjen, hanem minden harcra kész. A pece elején egymást érték a kapások, most meg lassan egy órája nincs semmi. Lehet, hogy a napszögem miatt rendeződtek át a halak, ott ugrálnak, de lehet, hogy az alapozó etetés hatása szűnt már meg így 3-4 óra elteltével. Én megpróbálkozom valamivel, kiülök a sték szélére és eldobok oda hátra, ahol ezek a halak most fürdenek. Úgy tűnik, ezek a halak ott összegyűltek, nem akarom őket megzavarni, hogy ezt a 30-as Preston kosarat lecserélem 20-asra, ami jelen esetben azt jelenti, hogy csak a súlyt kell kivennem, és visszatenni helyette a kisebbet. Kaját nem is viszek magammal, csak ezt az új barna Method boxot, és a Panettone waftereket, aztán majd kiderül. Ezzel a ponttyal köszönök el tőletek. Tényleg fantasztikus ez a víz. És a halak imádták, amit kaptak. Működtek a kaják.
Az ilyen élményekért érdemes horgászni. Találkozunk a következő részben. Addig is. Sziasztok!